Jó nagyot. Pityex azt mondja, mi van te zó? Mi legyen? Unatkozok. El kell ütnöm az időt, még megyek ki a autószerelő. Köszi, Pityex. Te mikor indítasz? Szia, Bogi! Pityex azt mondja, a szoki 2 óra. Aha. Bogasz azt mondja, Szakadó? Jézusom. Jó van, majd akkor szakadjál, ha... Na mindegy. Én mindig jól nézek ki. Pedig az élet megvisel. Bogasz azt mondja, hol a kiskanöl. Most nincs kiskanál. Van kiskanál, már amúgy kapucsinózok menet közben. Tényleg, azt el is felejtettem. Úgyhogy van kiskanál. Csak fellőttem a live-ot. És egy pár pillanat azért. De amúgy jó, hogy mondom. Szakadol, hülye vagy? Ma voltam Barbernél. Rendbe rakta a kicsi fejemet. Bogasz Tudom, azt mondja, nem nekem frissít ez a gyasz. Semmi probléma. Na, jól van. 2 órakor. Figyelj, majd valamikor leszek, csak el kell mennem. Lehet, hogy Bogasz bevásárolok azt mondja, is. de szerintem csak a Save the World miatt. Nem tudom, nekem az nincs meg, a Save the World rész. Az valahogy nem igazán érdekel Bogikám, úgyhogy az miatt nem fogok úgymond előfizetni. Bogasz azt mondja, én most vettem meg egy ilyen peket. Ja, és akkor ahhoz jár. Értem. Na, jól van. Mi volt a szülinapi ajándék? Kitől mit kaptál, vagy egyáltalán kaptál-e bármit is? Bogasz azt mondja, jatszanom kell azt a modot, és kapok 1500 VBT. Igen, azt tudom, hogy van neki egy olyan része. De mondom, én azt nem szoktam kihasználni, úgymond. Én az olyanokat nem igazán szeretem. Én azt szeretem esetleg, ha valamihez úgy adnak V-buckot. Bogasz azt mondja, pénzt kaptam meg 3 doboz tofifit. Nem mondod, hogy tofifi édességgel kenyerednek le? Az kemény amúgy. Hát jó van, figyelj, amúgy a tofifit szereted azt azért? Köszi, Bogikám. És amúgy mesélj, hogy telik a napod? Különlegesebb vagy ugyanolyan, mint az összes többi? Kíváncsi vagyok a válaszodra. Azt tudom, azt mondtad, hogy lesz belőle vacsi. Bogasz azt mondja, ugyanolyan. Ugyanolyan? Hát nem akarlak elkeseríteni, de sajnos ez ilyen. Ezek ugyanolyan napok. Semmi különbség nincs közte. Úgyhogy ez már csak ilyen. Ezzel nem tudsz mit csinálni. Azt amúgy miért szakadsz? Nem szereted a pofámat látni? De semmi baj amúgy. Gondolkozom, hogy letiltom a kamerát, de mondom, az úgy nem az igazi.
Nem, hogy örülné, hogy látod szerény kis fejemet. Igaz, hogy a kamerában nehezen fér bele, de hát nem. Ciao Merlin. Na és mennyi idő még frissít amúgy? Bogasz azt mondja, már csak 30%. Na, az annyira nem vészes. Azért ezt már nagyjából gondolom kitapasztaltad, hogy ez időben neked úgymond mit jelent. Bakker, jönni fog a kör. Köszönöm a lájkokat. Jaj. Kakaó jó. Kakaós csigabiga. Szűz anyám, tényleg milyen nevek vannak. Igaza van Pityexnek. Találékonyak vagyunk mi magyarok amúgy. Nem kell. Ebből a név szempontból. Hol van kocsi? Van most kocsi? Vagy nincs kocsi? Csesszék meg, ha nincs kocsi. Amúgy Suranómat figyelted? Kecskére miért raktam? Köszi, Bogi. Jaj, csak hogy bökentsem szerény kíváncsiságodat. Ha véletlenül drágalátos édesanyám jutna a deszedbe... XDD mi ez a kecske? Mi ez a kecske? Hát ez kecske. Ha véletlenül drágalátos édesanyám jutna majd eszedbe a mai nap folyamán, meg ne próbáld, jó? És ott vitt el valaki a kocsit. Bogasz azt mondja, mi van? Semmi, majd rájössz idővel. Bogasz azt mondja, most felek. Nem kell félni. Nem bántok. Én mindig örömet okozok. Egy jó férfi, meg egy úriember mindig örömet okoz. Jaj, megint milyen bölcs lettem azt a rohadt életbe. Na és ott valaki lövöldözik. Vágasz? Meg gyanús itt a kocsi. Kicsi kocsi. Jaj, elvitte a izét. Itt ülsz benne? Nem? Jó. Itt vagy? Nem. Nagyon jó. Itt vagy? Ezt elvisszük, jó? Nem kell félni, nem fog fájni. Bogasz azt mondja, csukd be a szag, mert beleszólal egy. Adjál már! Hallod? Megöl, geci! Bogi! Ne zavarjál már meg ilyenekkel. Arra koncentráltam. Olyan azt hittem, hogy Steve G ölt meg. Már az elején eléggé hasonlított.
Bogasz azt mondja, Jézus de nevetik. Bot vagyok, Noel köszönöm azt szépen. mondja, Milyenek a bot vagy. botok? Nekem ez is jó. Belefért. Bogasz azt mondja, bot vagy. Jól van, Bogikám. Figyelj, ma örvendetes nap lesz. Bot vagyok, mit bánom én? Noel azt mondja, Túl túl rossz vagy. vagyok. István azt mondja, kapcsolt be a giroszkóp, könnyebb azzal célozni. Martin, Kaspár azt Giroszkóp? mondja, Figyelj, szia bárki, nincs játszhatok csak. veled. Xbox. Ma nincsen nézői. Vagyok még egy másfél órát, vagy kettőt, az mára ennyi. Nem igaz, délután Bogasz még azt leszek. mondja, túl rossz vagy. Tudom, hogy túl rossz vagyok. Martin, nem ezzel a Kaspár sufival azt kellett mondja, volna. akkor nekem gatya. Bogasz azt mondja, ember nevetik. Úgyhogy ma nem terveztem a nézőit amúgy. Gondolom csak másfél óra, max. 2. Mennyit sebez ez a szutyok amúgy? Aha, jó. Nem rossz amúgy. Na, Bogasz azt mondja, fú, meg kell szereznem azt a klasszi emoteó. az mi az a klasszia? Tényleg vettem egy emótot, és nem raktam be. Bogi. Van olyan komoly emótom, már régóta néztem, szemezgettem vele, és most beraktam. Na, bot vagyok. Nézzük, hogy a botok mit csinálnak. Ugrálnak, meg szarul céloznak. Na. Bogasz azt mondja, te bot. Igen. Noel azt mondja, igen. Ugrálnak meg. Tudod mennyi bot van akkor, akik ugrálnak meg googolnak? Rengeteg, és mégis megölnek. Mi van itt, Bogasz gyerekek? azt mondja, nem bírom. Mit nem bírsz? Dzsihád. Leszállunk ide. Csókolom. Botok tudnak így sunnyogni? Bogasz azt mondja, de koncentrál. De koncentráltam. Nyugi, majd Tudjátok, leszel mit jobbos, csinálunk? mint amilyen most vagy. Az jó le. Na mindegy. Micsoda? Bogasz azt mondja, Amúgy, ember hallod, meghalni Noel? is tudnak. Amúgy full trollkodok néha saját magamon. Ne törődjél vele, nem vagyok amúgy ennyire pancser, csak tegnap elállítottam az egész kontimat amúgy. Bogasz azt mondja, Kukac Noel Zsuzsics körmöd is sose lesz jobb. Jaj, jó van. Tegnap elállítottam, mert kíváncsi voltam egy másik konti beállításra amúgy. És amúgy még iszonyat furcsa az a beállítás. Pont azért... Bogasz azt mondja, Tolom. az enyém bomba. De tényleg te is vagy Xboxos. Csak figyelj, Bogi, mutatom, látod? Ez, nem tudom mennyire látni. Ez Bogasz már azt mondja, hitról szedtem. YouTube-ról szedted. Figyelj, ez hol szenzoros, ez sokkal érzékenyebb, mint a gyáriam. Csak megsúgom, kis csillag. Meg ez nem fog nekem soha kikopni, meg driftelni, meg ilyen apróságok. Úgyhogy... ezért... mondom, gondolom, hogy... Ugye nekem is volt egy, amit adtak, de azt most elállítottam. És még iszonyat érzékeny. Úgyhogy most próbálok hozzászokni. Lehet, hogy majd még állítgatok rajta, hogy jobb legyen. Na, mennyi a 30-ból amúgy? Bogasz azt mondja, hadd próbáld ki az enyém. Figyelj, nekem van kétféle. Az egyik az, amikor le van tiltva ez a szenzitív ADS része, ideig azzal toltam, meg most azt visszaraktam, úgymond. Amúgy rengeteget néztem én is YouTube-on,
megállítgattam, csak az a baj, hogy konkrétan van összesen 3 kontin, és abból a 3 kontiból 2 rossz, meg driftelnek, meg ilyen apróságok. Közbátja, hogy benéztél. Na, még bot vagyok. Istenem. Igen. Adjatok már, ez is jó. Adjatok már életet. Bogasz azt mondja, bot vagy. Nehogy vagyok bot. Tudod ki a bot? Az ott a... Az ott bot. Ez bot volt. Bogasz azt mondja, poio eseinai eleuteros ezemme a kolauszixei. Jól van, lövetem is, hogy mi a gyászt írtál be, de jó van. Ez most jó volt. Már amúgy beállítottam, hogy felolvassa. Csak megsúgom. És ezért lestem, hogy mi a gyász ez amúgy. Bogasz azt mondja, ember meghalok. De hogy halsz meg? Remélem jól telik a szülőnapod. Megint sikerült egy kicsit bearanyozni. Jaj. Szia, Niki! Hoppó, ezt is de rég adta már. Varga, Nikolett azt mondja, szia. Bogasz azt mondja, Nem jó ez hozzám a ez a kecske nem kecske. dzsú hozzad. Figyelj, én azért vettem, mert méne. Poénnak nem rossz. Meg amúgy mindenki azt mondja, hogy ez elméletileg ritka, mármint hogy ritkán van bent a shopba. Nem tudom, ez mennyire igaz. Jó van. Itt egy bot amúgy. De mint hogy azt töltem meg, nem én vagyok a bot. Johnny, te mit bujkálsz ott? Nézd meg a Johnnyt. Ez az bátyus. Még hogy megsúnyogott ott a rohadék. Hogy a nyaka tör neki a WC-be. Bogasz azt mondja, mit bujkalsz ott? Mert most olyanom van. Hol vagy bátyus? Az a baj, hogy ezt nem nagyon használtam még, ezt a felfedező szart, és lövetem nincs, hogy ilyenkor, amikor hallom, hogy bepingeli, hogy ott van valahol. Szia bátyus, helyzet? Köszönöm. Mégsem tudom, hogy hol. Na, vajon hol lesz? Amúgy. Csak úgy kérdezem, tipp.
De ugye én szeretek így sunnyogni. Bogasz azt mondja, te mikor gifteltelen beír. Nem tudom, miről beszélsz. Most talán komoly. Mit írt le? Mikor gifteltem? Nem tudom, miről beszélsz amúgy. Konkrétat mondjál már. Bogasz azt mondja, megollik. Boldog szülinapot, jó? Ezt maradjunk ennyibe. Szia! Úgy csinálod, mint hogyha nem örülné neki. Na, gyere legközelebb is, bátyus. Bogasz azt mondja, koszi majomka. Szívesen. Nagyon nagy. De várjuk. De amúgy van még egy. Meg kell keresnem, de nem biztos, hogy itt lesz benne. Most húztam be a shopból. Itt van. Ma olyan régóta néztem, és most úgy döntöttem, hogy megveszem, mert megtehetem. Na, itt mi van lenn? Az kell a francnak az a legendás szar. Na, bot vagyok, azt mégis az 5 killt behúztam. Mégis olyan szarbot lehetek. Jaj, hát itt a kedvencem. Gyere apukához, gyere babám, gyere, ez az jó. Imádási van. Ja, itt meg viszont shield nincs, ugye? Ja, no para. Na. Ja, ez a pajzék. Főnökék. De most mondd azt, Bogi, hogy nem örültél annak, amit adtam. Bogasz azt mondja, vaj de nagyon jó. Na, örülök neki. Azért mondom, hogy hát most... Ez mekkora komoly volt. Még le akart tiplizni gyorsba a bátyus. De nem hagytuk neki, nehogy már. Na. Na, azért küldtem, meg gondoltam, hogy örülni fogsz neki. Hova tűnt a kocsim? Fogadjunk tovább menni. Ja, már van néző. Még majd be kell tennem ide a kecskének amúgy. Szia, Berci! Ja, hogy nekem shield is kéne még. Ó, Istenem! Ilyen kis apróságok. Na. És amúgy mikor indultok vacsizni?
Vagy ez nem annyira publikus? Vagy most teljesen be vagy Bogasz zsongva? azt mondja, 3 óra múlva. Várjál, most van 13:45. 16:40, ja, 17-re. Jó, van, most gyorsan számoltam így hirtelen. A francba. Bogasz azt mondja, a matematikus. Igen. Hol vagy? Kezdem élvezni ezt a beállítást. Itt a kontinál, megmondom őszintén. Mert amúgy nem nagyon szoktam én ilyeneket eltalálni a mamuttal. Meg amúgy nagyon nem is lövöldözgettem mamuttal, csak úgy megosztom ezt a kis tényt. Köszi Bokikám a megosztást. Amúgy igen, matematikus. Én azt szerettem a matematikát, de nincsen meg róla az egyetemi diplomám. De úgy igen, Bogasz azt mondja, na megkezdem vagyok. a Save the World-ot. Megkezded a Save the World-öt? Jól van. Jó gémelést akkor neked. Köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm a lájkokat. Úgy mennyi? 8 killnél tartok? Egy Bogasz azt mondja, kill-el? itt maradok. Ja, itt maradsz. Jól van most, na, nem izéltem, hogy most maradsz, vagy mész, szóval. Jó, nem tudod, kiszórakozgat veled. Pedig előbb ott ugrált. Amúgy. Miln, Kacsuk azt mondja, jó most nem ő a hibás, nem tudta éjjel. Szia! Nem tudom, miről van szó, hogy nem ő a hibás, de... Ez Rebecca. Azt mondja, haló héló. Szia, szia! Miln, Kacsuk azt mondja, nem te vagy, hogy nem tudtad, hogy nem ment el. Aha, biztos, jó, oké. Na, Bogasz 10 azt belül. mondja, kukac Milán Kacsuk, de ó a hibasz. Én tudom, hogy mikor mennek el az emberek, na. Jaj, megint ezek, akik... Na, most tényleg, most koncentráció, ide, nekem. Miln, Kacsuk azt mondja, te vagy. Most ide concentration. Nagyon jó. És gyerekek, ott kempel a bokorba. Az úgy megvan amúgy? Ez Rebecca. Azt mondja, kukac Bogi boldog szülinapú. Mi van? Hát elütöttem. Ezt most valaki úgy magyarázza már el, ha tudja. Jó, hát semmi baj, bátyja, nekem ezek ilyen anomáliák, ezek nem tetszenek. Úgyhogy csácsumi, hello. Mert ez kicsit ilyen érdekes anomália volt, hogy elütöm, azt utána mégis le tud, mindegy. Na! Szóval, és amúgy ő konzolos, vagy csak épp, hogy belépett, hogy behúzza ezt a skin. Na!
Bogi, Rebi esetleg egy-két kör erejére beugrotok, vagy... Szóval még mindig ott kempel? Hagyjál már! Na, úristen! Na. Megittam amúgy egy kávét. Bogasz azt mondja, nem engedi Björni. Nem tudom, mit szeretnél. Bizonyos dolgok igen le vannak tiltva. Bizony. Köszi, Rebeka. Bizonyos dolgokat tevékenykedtem. Bogasz azt mondja, csak meg akarom koszonni XD-t. Figyelj, meg lehet köszönni ezen kívül 3 platformon. TikTokon, Instán, Messengeren. Tudod? Amit meg szeretnél köszönni, azt ott meg tudod tenni. Bizonyos dolgokat igen letiltottam. Lesz olyan, amikor igen, ki fogom tenni, hogy 18 pluszos, és akkor szabadjára engedlek. Bogasz azt mondja, koszonom Reni. Úgyhogy, de most elég sokat beírtam, úgyhogy. Szevasz, Red! Mizu? Bogasz azt mondja, Reni. Na most Reni, vagy Rebi, vagy... Na. Hallod, Bogi, most látom, te mit műveltél. Ne ide dobáljad nekem a coinokat, jó? Nyugodtan egyéb hasznos dolgokra. Na. Tényleg csajok, kettőtök közül, vagy esetleg tered, nem tudom te mikor leszel, vagy hogy leszel, mert mondjuk én 3, max. Fél 4-ig. Utána van egy kis dolgom. Remélem 6-ra hazaérek. Köszönöm a lájkokat, Gameport. Red Black azt mondja, szia! Hogy áll a százalék a bankoknál? Mindjárt megnézem, csak földet érek. Tegnap 45-46, ha jól emlékszem. Mert Petivel ezt így beszélgettük, hogy ez hogy meg, mint megy, hogy itt konkrétan az egészet nézi. Úgyhogy én most ezen így egy kicsit meglepődtem, de áldásom rájuk, úgymond. Na. Hol van? West? Itt van. Kérlek szépen 76%. Úgyhogy egész jól megy fölfelé ez a százalék, hál' Isten. Mondjuk nekem annyira nem kell a bank, úgyhogy én nem nagyon szoktam oda menni. Úgyhogy... Red Black azt nem mondja, a héten, figyelj rá. Szerintem a héten meg lesz. Mi van most? Kérlek szépen. Ma van péntek. Szerintem ez szombat estére legkésőbb szerintem már megvan az egyik 100%-ra. Úgyhogy van egy olyan érzésem amúgy. Red Black azt mondja, tehát a héten meg lesz. Biztos. Na, én mint bot, ugrálva, de kinyírtam. Ezt elvisszük, ez jó. Na. Meg főleg, hogyha napi, hát mondjuk abból indulunk ki, tegnap most vagy 45 vagy 46% volt, este. És Ez most Rebeka. Azt mondja, hú, ez a kecske skin. Igen, ez az. És hogy van? Most 76-ot, úgyhogy 30% hozzáment, még az is lehet, hogy ja, jól mondtam, hogy szombat estére szerintem megvan. De az a 24% főleg így, hogy jön a azt hétvége. Mondja, megóruloktól. Megőrülsz tőle? Szerintem jó amúgy. Sokáig szemezgettem vele. Meg most az a 1200 V-Buck nem egy nagy történet, én úgy gondolom.
Ez Rebecca. Azt mondja, felek a kecskektól. Ja, hogy te úgy értem. Volt egy olyan emóta shopban most, hogy konkrétan mi a franc az? Répával a kezében tánc volt. Gondolkoztam, hogy megveszem a kecskének. Na, Firi fúró. Amúgy nem olyan rossz dolog ez a fúró, mert konkrétan menekülésre brutálisul lehet Redblock azt használni. mondja, próbáltad már a fúrót közelharcra. Nem nagyon. De most pont az a tervem amúgy, hogyha úgy van, akkor kipróbálom közelharcba. Na, most megkaptam Midas, ha minden igaz, mert New Redblock azt Outfit-et mondja, írt. nagyon viszi. Igen, azért mondom, hogy most így 3-ig, fél 4-ig, amíg leszek, addig ilyen apróságokat próbálok ki, meg ha esetleg úgy van, hogy valaki tényleg jönne a chatről, aki követ meg régóta ismerem, meg szoktunk játszani, az nyugodtan. Úgyhogy... De úgy kimondottan nézői, hogy beesik Jóska Pista ide a live-ba, olyan nincs. Mielőtt még... nem ezt akartam, vissza kell menni a francba, ott hagytam a nagy paszaizét. Ezt akartam. Hogy köszönöm fiúk, lányok a lájkokat. Aki még nem használta ki az óránkénti 3000-et, az most ezzel a lehetőséggel tud élni, úgyhogy hajrá! Na, hát ez elég kinkeserves volt, maradjunk annyiba. Ez a kísérlet, de nem volt olyan rossz, mert Redblock azt mondja, nem tudok jönni, lefoglalták a gépemet. Az komoly. Figyelj, vágd el a betápot, azt egyből lesz gép utána. Mondjuk neked utána kicsit necces elindítani, de az mindig segít az ilyen dolgokon. Jó, amúgy csak mókázgatok. Figyelj, gondolom este fele leszel, vagy este. Nem tudom majd én is, hogy érek haza. Mert már Petivel beszéltük, hogy ő mikor ér rá. Na, ezeket megnézzük. Redblock azt mondja, összehozzuk. Bot. Poker, ez bot. Jó van, mit vár az ember? 90 000-en tolják, most na. Nem lesz teli enemivel. Ja, bátyus helyzet. Köszönöm a követést. Na, csajok, tényleg nem jöttök? Ja, bátyus helyzet. Köszönöm a követést. Szia, Csöpi. Csettegó azt mondja, Munka. szia Miki.
Ciao, ciao. Mizu Csapi, hogy ment a tegnapi game még utána? Szia bátyus, helyzet? Köszönöm a követést. De hát az előbb követtél be, bátyja, most ki követtél? Szia bátyus, helyzet? Szia bátyus, helyzet? Köszönöm, köszönöm. Redlak azt mondja, a fúrót a toronynál próbált ki a botokkal vagy a széfnél. Csettegó azt mondja, egész jól, mindig meghaltunk. Hallod, nem áll? Hát nem hiszem el. Hát látod, nekem is így megy most szólóba. Na, ott a jó lút. Vigyed a sotit meg. Jó, izé nem kellett volna megállni amúgy. Hát majd lehet, hogy kipróbálom, de nekem annyira nem jön be ez a izé. Amúgy ez a fúró, meg már meg van szokva, hogy milyen lootot viszek magammal, úgymond. Ez azt egy kicsit nehéz, úgymond átvariálni. Na, hogy vagyunk, mint vagyunk. Tényleg rebek a kocsi, jó, rendben vele minden? Red Black azt mondja, még a végén megszereted. Úgy gondolod? Tudom, hogy Petinek nagyobb bejön amúgy. Lehet, hogy az lesz amúgy, hogy berakom a SMG helyet. Mert amúgy például most jó jött volna, hogy el tudok menekülni. Szóval abból a szempontból jó lett volna, igen. De hát meglátjuk. Na nézzük. Úgy is van egy szép. Na, 1%-ot amúgy fölment azóta Red. Nem olyan sok, de haladunk. Ja, hogy Bogi lelépett, oké. Na. Ja, itt nincs szép, összekevertem. És ketten jönnek. Jó, inkább átállunk egy kicsit. Red Black azt mondja, ha benn vannak a házban és rájuk repülsz a falon át, akkor is sebezkülsz a meglepetés eleje. Na, azért mondom, majd most na, fent vagy, jó, benéztem. Állítanom kell az érzékenységem. Köszönöm szépen, Adriana. Jó, nem. Ez a soti, ez nem tudom, nekem valahogy ez nem jön be. Kicsit ilyen pump shoti jellege van. Meg hát ugye két tölték. Gabor azt mondja, hello. Szia Gábor. Na valami értelmes. Adriánask azt mondja, sziasztok. Szia, szia. Üdvi a újaknak.
Kiabáltós helyzet. Gabor azt mondja, Szia, zero Balázs. rankid. Nem ranked, sima zero. Rankedet azt nem fogok szerintem live-ba tolni. Az itt brutál udalmas lenne. Meg amúgy most lövetem sincs, hogy még hol vagyok, de majd be kell gyűjtenem amúgy. Köszönöm szépen, Christopher, az ajándékot. Még majd... meg kell néznem, mert nem tudom milyen rang... hol tartok. Még az ajándékokat ott be kell gyűjtenem. És az brutál unalmas lesz, az biztos. Mert főleg, ha minél nagyobb vagyok, Kiabáltós helyzet. Kezdve, köszönöm a követést, kezd nekem egy kicsit unalmas lenni, mert nekem a cél az, hogy összegyűjtsem az összes ajándékot, ami ingyen van. Az egy koronás. Gabor azt mondja, tehát XP-re mész. Nem XP-re megyek, hanem arra, hogy minél előbb, minél kevesebb körrel be tudjam húzni az összeset. Tehát nem is tudom, most nem akarok neked hülyeséget mondani, hogy mennyi questet kell megcsinálni, hogy az összes meglegyen. Edem Szalovka azt mondja, te rojszolsz. Mi van? Ezt magyarra please, jó? Ezt a gamer nyelvet nem igazán értem. Tudsz giftelni? Persze, szólok ismerősnek, és 2 jó nagy pofont giftel. Én nem szoktam giftelni. Nekem szoktak giftelni. Edem Szalovka azt mondja, már megint rejszolsz. Aha, jó. Akkor figyelj, bátyus. És már tiltottalak is. Nem 18 pluszos. Oké, ott ugrott fent a tetőn. Az rendben van. Nem téged tiltottalak, Ádám 345-öt tiltottam. Ott van kint konkrétan a csetem, hogy kit tiltottam. Az meg, hogy én miért tiltottam, az per pillanat, mint házigazda, az az én döntésem. Na. Hova tűnt? Hova futott? Ott fut, de ez biztos, hogy nem a koronás amúgy.
Jaj. Na. Ez ki volt a mentet? Jó. Nem is baj, hogy ilyen ember. Igen, Balázs, Contival játszok, mivel Xbox Series X-ről tolom. Te is arról tolod? Az jó? Hát amúgy attól függ. Relatív ez a jó. De miért nem olvas föl a chat? Ez érdekes. Van viszont egy olyan, hogy szerintem azért. De mindegy, ezt tudom miért. Na, úgy látom, a koronásnak gatya van. Figyelj, bejelölt, küldhetsz friendet, de nem fogom elfogadni. Most nem rosszból, van bőven már. De most menet közben biztos, hogy nem fogok ezzel foglalkozni, utána pedig elfelejtem, és ki fogom törölni, hogy csak ott van. Úgyhogy azért mondom, most nem rosszból nem adom meg, de van múltkor is, hogy 3 napig ott volt a baráti kérelem valakinek, lövetem nincs, hogy kinek nem emlékeztem a nevéről, azt kitöröltem. Jaj, nem, annyira úgy nem, csak nem olvas fel a chat, mert innen tudom, hogy úgymond fiatal vagy. És azért nem olvassa föl amúgy a chat. Ez mennyire ideges lehet amúgy? Nem tudom mennyit, 2x24-et, meg utána 83-at, ez is sokat kapott. Aha, és kidobja a medált Csalinak, amúgy. Tegnap volt ilyenben rész. És megint menekülnek. Igen, szigorú szólóba tolom.
Bátyus kapta. Hogy menekülőre fogta? Miért nem szedek én föl baseballütőt másnak megadom? Nem hiszem el. Na pedig stream elején tudod mi volt? Bot vagyok. Az volt a lényeg, hogy bot vagyok. Valaki beírta. Úgy köszönöm szépen, szerintem nem játszok annyira jól, de... Na jó, jövök mindjárt kiszaladok a kávésbögrébe. Ja, bátyus helyzet. Köszönöm a követést. Agika azt mondja, Hali. Ciao. Ja, bátyus helyzet. Hallod, Marci YY, kibe követ szerintem? A következőn instant tiltalak, jó? Nem hiszem, hogy van 650 millió fiókot. Na. Nem vagyok rossz, de az vagyok. Néha... Jó. Értem én, hát megoszlanak a... Na. Az nem fegyver, van fegyó. Gyere, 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 ide gyere, ide gyere, mondom ide, nem. Na végre. Tényleg ma már egy tiltást kiosztottam, jól van. Teljesült a napi kvóta. Csak poénkodok. Nehogy elhiggyétek. Vidbot, csókolom. Ez nem is annyira bot. Ja, bátyus helyzet. Na, akkor köszöntem a követést, és ciao.
Nem értem most tényleg ebben mi a jó valakinek. Nem értem. Hoppó. Itt is van valaki. Na ez szerintem bot, mert nagyon olyan hang, mint hogyha... Igen, ez bot. Ott is lőnek, vagy mi ez? Ez milyen fegyó? Ezt elvisszük inkább. Sotit elvinni. Diabátyús helyzet. Köszönöm a követést, Milán. Király minden. Mesélj, chat, hogy telik a péntek, ki az, aki dolgozik, ki az, aki már nem dolgozik, és ki az, aki véletlenül esetleg éjszakára megy dolgozni. Ez az. Ugráló verseny. Na? Aj, a francba valaki leszette. Na, ez az. Az a mamut. Az de komoly. Gyere mamut velem. Ez kelleni fog. El is lőjük. Nincs nézői, Milán. Meg max. 1 órát vagyok még. Ma csak szólóba, vagy esetleg olyanokkal duó, trió, squad, akikkel már többször is játszottam. Majd lehet, hogy estére csinálok nézőit, de az nem 1000%. Kösz. Hadd kérdezzem már meg akit, hogy ténylegesen ti is 6 nézőt láttok, mert én valamiért nem igazán azt a dolgot látom, amit ti szerintem. 6-ot, köszi. Jó, mert akkor egy része olyan fiókkal van, ami valós életkor tartalmaz, és azt nem látom én itt a névsorban. Köszi szépen. Szia Tibor, figyelj, ma nincs nézői. Megmondom, max. 1 órát vagyok.
Meg amúgy, ha néző is van, akkor szigorúan csak követőkkel. Meg majd akkor azt úgy is kiírom, hogy lesz várakozó, meg egyéb ilyen dolgok. Szia bátyus, helyzet? Köszi a követést. Van, milyen kutyaház. Nem nincs vissza. Uh-huh. 78. Szóval az elég szépen megy fölfelé, már 2%-kal föntébb mentünk azóta. Red, úgyhogy alakul ez. Hello csaj, te mit tudsz? Ő téged nem tudlak elvinni. Jó. Vajon ide fog-e jönni a medálos? Nagyon darálja amúgy. Na, ugye tudtok, most kezdted el, bátyám. Elég lassan halad. Aha. Harmincegyen vagyunk. Ez most komoly, hogy így léptél le, pedig most akartam lemenni. Ja, hogy nem bírsz lelépni. Na. Hi. Vagy nem ez, Soti kell vissza. Jó. Csórikám a széffel megszenvedett. Köszönöm szépen, most nézem, 16 000 lájkot betoltatok, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Köszönöm, Red, Tibor. Ti vagytok az első 2 helyen, de a többieknek is köszönöm. Csak per pillanat ennyit tudtam gyorsan lenézni amúgy a adatokból. És vajon miért megy kifele a körből amúgy? Na, egy tipp, hogy miért ment kifele a körből.
érdekes volt. Ez igen, ez gyorsat halt. Red Black azt mondja, fél a kecskéktől. Lehet, de ugye nem látott, de az előző az lehet, hogy félt. Ó, ez nagyon komoly volt amúgy. Na, kicsit begyorsítjuk itt a dolgokat. Úgy jó lenne már egy vint, mert már közelébe voltunk. Amúgy még az Epic ezzel kezdhetne valamit, nem tudom ti ezzel hogy vagytok, hogy amikor mondjuk van a vihar, akkor mondjuk ne itt a platform kellős közepén legyen az, hogy vihar, hanem mondjuk valamelyik irányba eltolná. Bot? Ez nem bot volt, mert brutálisokat kellett még ráverni. Így, nagyon jó. Szia bátyus, helyzet? Köszönöm szépen a követést. Na. Gyerünk már, gyerünk! Nem hiszem el. Egy, ezután 2, utána 5. Viktor pap csak azt mondja, ugraj. Hát, oké. Tudom, csak eléggé neccesít. Nem szeretek amúgy a kör elől futkározni ilyenkor már a vége fele azért annyira. De azért köszönöm szépen a tippet. Aha, abban csak 90 van. És ott van fönt amúgy a páncélautó is. Meddig kellene? Nagyon sokat. Nagyon-nagyon sokat. És
És már ott van valaki fönt amúgy. Ha jól láttam, de nem 1000%, csak... Nagyon szép. Hú. Egyet tudok, hogy itt lesz alattam. Köszönöm szépen a kedveléseket. És szerencsém van, mert még ide is fog szűkülni. Jól van. Gyerekek, izzad a kezem. Nem gyengén amúgy. Na bakker. Közben valaki hívott. Jó. Muszáj leszek majd egyet telefonálni, és lehet, hogy utána, lehet, hogy ez az utolsó köröm. Viktor pap csak azt mondja, mennyien eltek meg. 4-en élünk, 4-en. Lehet, ja igen, mert úgy van kihúzva és azért nem lát, 4-en. Velem együtt 4-en vagyunk. Van egy medálus, a Midaszos szerintem, aki már full aranyba van. Gypsy King azt mondja, easy win. Hát az lenne a legjobb amúgy, igen. A poén az, hogy ez bot volt. A poén az, hogy itt jön valaki, és lehet, hogy ez is bot. És van a medálus, meg vagyok én. És ezt nem én öltem meg. Gypsy King azt mondja, botok. Ez igen, de a medálus nem. Ez a 2 bot volt. Ha azt ott le tudtam volna szedni, a medálust, na Gypsy King azt mondja, az nem lesz azt ezó. Az lett volna az easy win amúgy, csak mondom. Az a baj, hogy szerintem fönt van a magaslaton. Gypsy King azt mondja, tuti fönt van. Igen, én is arra tippelek. És ettől féltem. Diabátyús helyzet. Na, jó.
Red Black azt És mondja, ettől most féltem lenne is, jó a őt fúró. kellett volna ott megölnöm. Kiabáltós Megérdemelte. helyzet. Köszönöm szépen a követést. Lobbizok. Telefonálok egyet, és lehet, hogy utána nekem lépni kell. Most lenne jó a fúró. Igen, Red, most tény is való jó lett volna a fúró. Valentin Junior, 1 vagyok. Most ezt nem értem, mire írtad, de... Na! Vagyunk 7-en. Bejöttek. Csettegó azt mondja, látom bejött a kecske. Nem azt mondom, hogy bejött, hanem minden egyes skinnel be kell húznom egy wint, és addig tolom azzal a skinnel, amíg be nem húzom a wint. Úgyhogy most per pillanat azért van a kecske. De úgymond ő a ő a legfrissebb olyan értelemben. És... Csettegó azt mondja, igen. Ez egy ilyen nem is tudom, hogy mondjam neked, egy ilyen mánia, vagy valami ilyesmi inkább, vagy megszokás, vagy nem tudom. De amúgy a legdurvább az egészbe, Csöpi, hogy van olyan skinem, ami szerencse skin, és mondjuk 2 kör win, de van olyan, amivel 25 kör, és úgy van win. És a poén az, hogy abból az egyik a Joker skinem, ami brutál nehezen jött össze a win. Iszonyat nehezen. Na. Hajhaj. Na. Még tolok egy kör, és egyelőre ennyi. Viszont utána, ha hazaérek, lövök még egy live-ot, és olyan este 11-ig leszek. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, aki hozzájárult a 21 000 like-hoz. Nem tudom megosztást, azt nem tudom megnézni, hogy mennyi volt. Azokat is nagyon szépen köszönöm. A ajándékokat is köszönöm. Tényleg mindent köszönök. Úgyhogy még egy kör, hogyha hosszú kör lesz, akkor tuti, hogy egy. Hogyha mondjuk földetérés után instant halál, akkor valószínű még egy.
de van egy kis elintézni valóm is, muszáj leszek azt lerendezni. Úgyhogy... De utána hazaérek és jövök vissza egy live-val. Csak egy U4-t is. Na, azért ahhoz már kell egy kis arc, aki ilyen nevet ad magának. Úgyhogy szoktam pörgetni azért a TikTokot, de ilyenben még nem nagyon futottam bele. Pedig azért tudok jó pár külföldit. Na nézzük csak, kicsit még állítunk az érzékenységen. Mondjuk ennyire. Egy kicsit lentébb vittük az érzékenységet. Jó lesz nekünk. Itt már olyan, úgyis olyan rég voltam. Hogy állunk a kártyával? 79. Az nagyon szép. Azért 79% az alakul. Amúgy meg nem rossz karakter ez a kecske, de most már teljesen átalakítottam az én kis ízem szája szerint. Adtam neki egy papucsot a shopból, méghozzá egy nem fehéret, hanem ezt a valamilyen Milk nevezetűt. Meg kapott a saját emótján kívül 2 emótot még, úgyhogy nem rossz, nem rossz. De nekem amúgy nagyon nagy kedvenceim a John Wick, természetesen Joker. Ez bot lesz, ha már vízbe landolt. Nem imádom a botokat. Mamut. Ez jó buli. Lőszer, de Soti nem volt nála. Szégyelje magán. Resident Evil azt mondja, sziasztok! Szia, szia! Szia bátyus, helyzet? Minden szép és minden jó, köszönöm a követést! Na ne, drágassál már! Ez de nagy mák volt amúgy. Ezt most tényleg be tudjuk a máknak. Viszont ez a új fegyver, nem tudom, nekem annyira úgy nem jön be, de viszont darálni brutálisan lehet vele. Mert ugye azért egyszerre 2 fegyvert tudsz használni, ha úgy nézzük. Ó, meg is van az 5000, az úgy komoly. Tegnap még ez valahogy 2100-nak volt
Emlékeim szerint ott az inventoriba az arany. De ugye itt van Csöpi, amit beszéltünk, hogy milyen hamar össze lehet gyűjteni az aranyat, és itt a legnagyobb példa rá most. Bem azt mondja, lehet majd jönni. Utcsó köröm. Majd leszek még úgy mondom késő délután, de lehet, hogy csinálok nézőit, ez sok mindentől függ. Hopp, baj van. Még szerencse, hogy bot. Itt hogy ott a lőszer. Vagy nem volt után töltve? Na mindegy, valami ilyesmi. Úgyhogy... mivel bekövettél, értesülni fogsz, hogy mikor leszek. És... ha leszünk sokan, akkor lesz nézői. Ha csak pár fő lesz, akkor nem biztos, hogy indítok. Meg hát ugye sok mindentől függ, szóval már most tényleg azért 21 000 lájkot betoltatok, amit tényleg nagyon szépen köszönök, meg ajándékhegyek, meg minden is. Úgyhogy örök hálám. Csak tényleg 4 órára volt lebeszélve egy dolgom. Voltak, hogy ha úgy van, akkor nyugodtan mehetek hamarabb is. De úgy voltam vele, hogy mivel megvártatok, így akkor még egy kört letolok, és akkor utána lépek. Hogy ne az legyen, hogy visszajövök a telefonhívásból, hogy sorry, és az időtöket raboltam, hanem ezzel megtisztellek benneteket, hogy megvártatok, úgyhogy... De én úgy tervezem amúgy, hogy ilyen 6, lehet, hogy hamarabb, lehet, hogy később, nyomok még egy live-ot, amit olyan este 11-ig tervezek tolni. De hogy kéne nekem heal is, már mindegy. Ne haragudj, nem küldök friendet, 2 okból kifolyólag. Per pillanat játék közben nem ezzel fogok foglalkozni. A másik, hogy én nem szoktam küldeni. Légy szíves, te se küldjél, mert most biztos, hogy nem fogadom el. Meg az, hogy küldesz és csak ott lesz a többi közt, vagy pontosabban ott fog fityegni, el fogom felejteni, kitörlöm, mert lövetem nincs, hogy ki vagy mi vagy. Nekem külön meg vannak írkálgatva, mindenkinek van külön neve, hogy tudjam kit, hogy kell szólítani a játékban, és a úgymond nagyon fiataloknak oda szoktam írni a nevét, neve mellé a korát is, hogy azért mégis tudjam. Mert van olyan, amikor 18 pluszos a live is. Szóval nálam elég sokféle mód van úgymond live-ozás közben. Genyóka, most nézem, az komoly név. Bocsánat, ha eddig nem szúrtam ki. Csak ez most így szemet szúrt, hogy hirtelen ránéztem az első 3 helyezettre a nézők közül. Ezzel semmire nem megyünk. Az a korona az nagyon hullik amúgy. Előbb még csak 300 méterre volt. Szia bátyus, helyzet? Köszönöm a követést. Na az ott tudkó, hogy enemi, de szerintem
azon sem lepődnék meg, hogyha ennek az ő részéről report lenne, mert én sem gondoltam, hogy ott így el fogom találni. Köszönöm a követést, Marcel és Nagy Zsolt. Megint 6 kill. Marcel azt mondja, nagyon jól nyomod. Köszönöm szépen, de én szerintem azért nem vagyok olyan jó, mint amit ti gondoltok. Most mondhatjátok, hogy szerény vagyok, de szerintem nem. Szerintem amúgy tényleg nem vagyok egy ilyen hú de jó játékos. Fogalmazunk úgy, hogy most inkább kiadja. Pedig az első pár körben amúgy volt olyan, aki írta a chatre, hogy bot vagyok. Úgyhogy azért mondom, hogy köszönöm szépen, de nem tartom magamat olyan hú de nagy játékosnak. Próbálom mindig a lehető legtöbbet kihozni belőle. Viszont jó lenne egy... mi az? Fúró. Marcel azt mondja, én fogtam kapozni. Bocsánat, de ezt valahogy nem igazán értem. Én fogtam kapozni, ez... Bocsánat, de ez valahogy nem. Szerintem valamit elütött... Ó, ott a fúró. Visszük is. Végjátékba tökéletes lesz. Úgyhogy bocsánat, de ezt tényleg nem igazán értem, hogy ez mit akarna. Magam úgy bevallom, rengeteg külföldi TikTokost nézek Fortnite-tal kapcsolatban. És azért valamilyen szinten tőlük egy-két dolgot azért csak el Marcel azt mondja, egy Fortnite verseny. Aha. Nem hallottam még róla, mondjuk nem vagyok... David Balog azt mondja, azt írta, hogy ő szokott kapozni. Ja, hogy jó, K betűvel, oké. Nekem az angolosan a kap, most már úgy jó, oké, megvan. Sorry, én értettem félre. Megvan. David Balog azt mondja, kap. Így van, így van, így van. Köszönöm szépen. Most már így leesett, oké. Biztos megvan nektek, amikor a Ranked Brellát, ugye, úgy lehetett behúzni. Nézd, már a botot nem bírom megölni. Na, és akkor, amikor úgy lehetett behúzni a Ranked Brellákat, na olyankor mentem, de bevallom töredelmesen, hogy szigorúan csak a 50 pontot szedtem össze, és utána mentem is. Nekem az volt a lényeg, hogy az meglegyen. De ezért van az, hogy például a rankedet is ugyanígy tolom, hogy csak a muszályokat. Mert mondom, nem tartom magamat olyan jó Fortnite játékosnak, hogy most én ilyen versenyeken, meg amúgy főleg Szóval, na, nem tartom magamat annyira jónak.
De ha menekülni kell, akkor néha megvan azért az esélyem, hogy el tudok menekülni. Na. Ez az én necces volt. Tölt. És amúgy csak mondom, megint izzad a kezem. Meg amúgy mondom, nem tudom, vágjátok-e, de konzolról tolom, szóval eleve egy kicsi hátrányban vagyok szerintem. A PC-seknél ott pikpak tudnak fegyvert váltani, ugye. Ott berakod a számra, és akkor tudod, hogy mit hova pakolsz, tudsz úgy váltani. Legalábbis én így gondolom, de volt, aki Marcel azt mondta, azt hogy mondja, nem. nyugi én is. Aha, na az jó. PS5 vagy David Effen 4 azt mondja, esetleg. én is konzolos vagyok. Na, azért örülök, hogy vagyunk itt egy páran konzolosak. Ja, hogy megint Marcel 11-en azt vagyunk. mondja, Már csak Xbox 10. van. Xbox van. Az is jó amúgy, azon is elfut, szóval. És lehet, hogy még ott amúgy annyiból jobb a helyzet, mert hogy ugye a grafika miatt, ugye nem annyira David fullos. Effen azt mondja, és Reload Ranked-ban champion vagyok. Az nem rossz amúgy, és megy föl a szigetre bekempelni, Istenem. Az nem rossz amúgy, hogy temp vagy. Hogy én egyszer David biztos Effen megvan, azt mondja, kukac Johnny Farkas GG. hogy ugye a Felina, ugye. Na akkor kimaxoltam Unreal. Semmi más miatt, csak hogy minden meglegyen. Marcel azt mondja, és képzeld el, kaptam egy giftet. Az nagyon szép munka. David Effen azt mondja, mikor kezdtél játszani a Fortival. Fú, már egy pár season óta úgymond. Konkrétabban. Ja, hogy az a bitbotja. Jó. Chapter 3, Season 1 óta nyomom. És akkor még nem igazán játszottam vele. Utána kezdtem el igazán játszani, amikor kigyűjtöttem az első Battle Pass-re a V-Buckot, és utána kezdtem el úgy Isten igazából játszani vele. Addig annyira úgy nem azt mondom, hogy nem kötött le, hanem addig csak úgy közbátyus, hogy ezt így betoltad az arcomba, ez volt a lényeg. Úgyhogy onnantól, szerintem az a Chapter 3 Season, 2 Season 3, amikor mondom ki tudtam teljesen gyűjteni. Onnantól kezdve kezdtem el úgy Isten igazából foglalkozni vele. És azóta majdnem minden egyes season-t kifulloztam. Itt a 200-as szintet értem alatta. Ez nagyon csúnya dolog volt onnan. De jó. Jó. Egyre jobb. Jó, belekeveredtem megint a sűrűjébe. És nincs baseball ütőn. Megint. De jó.
Jó, heal nem kell. Shield kellene úgy Isten igazából. Nagyon jó. Mennyien korzóznak kocsival? Egy fő? Az biztos érzékenyen érintette. Ez meg engem, hogy ezt nem vettem észre. Ott megvan, hogy ott itt van valaki amúgy? De nincs baseballütő. Nem hiszem el. És így a szerencsés izé... Na jó. Hát... bottal, meg baseballütő nélkül. Na jól van. Köszöntem. A sok lájkot, minden, de muszáj mennem. Úgyhogy... leszek még ma, csak később. Muszáj most elmennem, van egy kis intéznivaló. Úgyhogy majd utána jövök vissza. Aki követett, annak köszönöm. Meg köszönöm a sok lájkot is. De most tényleg muszáj, köszönöm a követést, muszáj elmennem. De tervbe van még véve, hogy a mai nap tolok egy live. Úgyhogy nézőszám függő, hogy lesz-e belőle nézői. Úgyhogy tényleg nagyon szépen köszönöm a követéseket. Még délután érkezem, de most tényleg megyek, úgyhogy sorry. Sziasztok!